amikor collab van, akkor a márka hozzáteszi azt a tudást, meg azt a know-how-t, meg tapasztalatot, meg mindent, amit ebben a termék kategóriában ő tud képviselni, és igazából a merch-öt divatosítja, vagy a merchből csinál egy prémiumabb terméket jó esetben. Az a sajtburger, sült krumpli, kóla. Igen. Az a merch nálam. A kollekció az egy fine dining étteremben az előétel, a leves, a főétel és a desszert. A BP ne legyen semmiképpen sem valami felé bezárva, szóval, hogy igazából ez mindenkié. Tehát ugyanúgy tudja felvenni egy rocker, egy rapper, egy technós, és ez így is volt. Minden brandnek van egy története, de nem mindegyik hagy nyomot az emberekben. Ezért vagyunk mi. A merch nekünk nem a tárgyakról szól. Ez egy marketing fegyver, amivel piacot lehet hódítani. A jó merch magáért beszél. Mi pedig a jó merchről. Ez itt a Krász Podcast. Sziasztok! A mai adásban vendégünk Lenkei Ákos, a BP Shopnak alapítója és tulajdonosa. Szó lesz a Brand Identity-ről, mitől lesz ütős egy kollab. A legutóbbi 2 kollaborációt is megemlítjük, illetve talán egy kicsit jobban kivesézzük, ami a Pepsivel való kollaboráció, illetve a Sziget Fesztivállal közös kollaboráció, illetve szó lesz még arról is, hogy a merch és a prémium termékek, azok említhetőek-e egy lapon. A stúdióban itt van még velem Ádám, a Krásznak a társtulajdonosa. Sziasztok! Sziasztok! Hogyha azt mondanám, hogy szuvenír, merch és prémium termékek, szerinted ez a 3 kategória az említhető-e egy lapon? Olykor. Végig ilyen válaszok lesznek, vagy? Igen, köszönjük Ákos, hogy jöttél. Szívesen. Hogyha a BP Shopot nézzük, és tudom, hogy te nem feltétlenül szeretsz merchként hivatkozni a termékeidre, mint a BP Shopos termékekre, de Budapest merch-e vagytok-e, vagy annak tekinted-e magadat? Részben igen, de én azt mondom, hogy inkább Budapest márkája vagyunk. És csinálunk merch-et is Budapestről. És mi szerinted a 2 között a különbség? Csak hogy így a hallgatókat jobban bevonjuk. Nálunk a merch az nem a minőségében gyengébb, hanem nincs mögé rakva olyan tudatos mélység, nincsen mögé rakva storytelling, nincs mögé rakva nagy megfejtés. Amit ez a merch a fejedben? Igen? Míg egy kollekciónál ott próbálunk mélységet rakni mögé, próbálunk mögé sztorit rakni, próbáljuk. A minősége az mind a 2-nek egyformán jó, de más a küldetése a terméknek. De egy merchnek amúgy nem pont az a lényege szerinted, hogy egy ilyen sztorira épül, tehát hogy már egy meglévő sztorit ad el más formában a termékkel? Mint hogy a macskafogó, a népmesék, a mindenféle az amúgy, ami kollab és kollekció, ez így van, de hogy amúgy nekik lehet merchük is. Tehát ami nem BP shopos, nem BP clothing termék, hanem egy sima márkátlan termékre nyomott csak design, egy részlet mondjuk a meséből, vagy ilyesmi, az mondjuk merchnek számít. Abszolút. De az is egy sztorit mesél el, amúgy nem, és amikor van egy BP-s kollab, egy ilyen művésszel, vagy bármilyen alkotással, akkor végül is az a közös sztorit meséli el pont, nem? Tehát, hogy magának a márkának is a sztoria benne van, és a partnernek a sztoria is, és ezt egyesíti egy menő kollaborációban. Igen, egy menő limitált kollekcióban. Én amondó vagyok, hogy a merch az nálam, az én fejemben, de hát én régi motoros vagyok a szakmában, most azt tudom, hogy Travis Scott merch, meg mit tudom, minden merch, ez a merch. Én azt gondolom, hogy és nem akarok tényleg senkit megbántani, ezzel ezt mondtam is, igen. Azt hiszem már a műsor előtt, hogy én ezt értem, hogy most, 2025-ben úgy hívjuk a termékeket, mondjuk, hogy merch, de nálam a kollekció, az több termékből áll, az ki van találva, hogy mire húzzuk rá,
hónapokkal, évvel előtte ki van találva, és van, mondom, egy mélysége, amiben bele van rakva az, akivel csináljuk, annak a sztoria, a mi sztorink, a kettő együtt össze van gyúrva, és abból lesz egy kollekció, egy több tételből összeálló, szépen összehangolt, egymáshoz illő, a sztorit továbbvívő, egymást kifejtendő termékekből tevődik össze. A merchnél én azt gondolom, hogy az 1-2 termékből áll, és egy laza valami, ami nincs túl gondolva, ki van rakva, mint például hazai zenekarok, most például én azt gondolom, nem kollekciókban gondolkoznak, hanem merchben. Ott legyen egy laza termék, egy pár itemből, és kész mehet. Egy kicsit úgy gondolom, hogy van kollekció is, meg van egy-egy termék is, mindkettő lehet merch, illetve vannak jó és szar merchök. És hogyha szerintem az üzenetet, amit képvisel az adott gárda, most jelen esetben mindegy, hogy zenekarról, márkáról vagy cégről beszélünk, ha azt az üzenetét át tudja adni egy termék formájában, és hirdeti önmagát azzal, és most tényleg tök mindegy, hogy kollaborációról van szó, vagy márkáról, vagy bármiről, mint az előbb mondtam, akkor az egy sikeres merch tud lenni. Tehát van mögötte egy információ, amit át akar adni azzal kapcsolatban, hogy kik ők, mit csinálnak, és ezt egy jó termék minőségében akarja. Számomra ez a merch. Számomra is. Igen, csak nagyon sok az átfedés amúgy, tehát egy kollekció, egy kollaboráció, egy márka és egy merch között baromi sok átfedés lehet, és szerintem baromi nehéz meghúzni ezeket a határvonalakat, mert igazából, ahogy te elmondtad az előbb, úgy gondolod, hogy a kollab, meg a márka, az ugye márka fókuszú, és arra épül, és arra van kitalálva egy-egy termékcsalád, vagy egy-egy kollekció, vagy bármi. Míg a merchnél ugye az egy meglévő identitásnak a kivetülése, és ott már nincs annyira mögé építve bármi, hanem egy meglévő névhez, legyen ez zenekar, rajzfilm, bármi, ami már egy létező dolog, de nem termékeken, azt csak simán kirakják termékre, és nincs jól kidolgozva. És ugye itt a különbség, hogy amikor kollab van, akkor a márka hozzáteszi azt a tudást, meg azt a know-how-t, meg tapasztalatot, meg minden, amit ebben a termék kategóriában ő tud képviselni, és igazából a merch-öt divatosítja, vagy a merchből csinál egy prémiumabb terméket jó esetben. Nálam most egy ilyen nagyon vizuális, szóval ha mondjuk ételről van szó, és akkor azt mondjuk, hogy merch, nálam az a sajtburger, sült krumpli, kóla. Igen. Az a merch nálam. A kollekció, az egy fine dining étteremben az előétel, a leves, a főétel és a desszert. Ez a kollekció. És ettél már fine dining sajtburgert? Bocsánat, ez csak így. Nem. Bocsánat. Nem ettem. De hogyha így érzékletesen próbálnám azt, hogy a ruhát át mondjuk az ételre, akkor azt mondanám, hogy így számomra ez képviseli a merch. És azt gondolom, hogy most a merch azért lett ilyen, mert ugye felgyorsult a világ, felgyorsult a fashion is, ez nagyon régóta gyors, és azt gondolom, hogy a merch az így a gyors kiszolgálást, hogy ne egy kollekcióban gondolkozzon egy Nike, vagy egy akármilyen Stüssy, vagy bárki, hanem mondjuk ők nem annyira csinálnak merchöket, de hogy egy ilyen nagy cég szerintem, hogy ott van adott egy alkalom, ott van egy sztár, megy egy száma, meddig mennek most a számok, nem évekig, mint régen, 4-5-10 évig, hanem 3-4-5 hónap, nem tudom, egy év, és aztán kipörög. Na erre kollekciót elkezdesz tervezni, az nagyon sok idő, mindannyian tudjuk. Igen. A merchöt, azt viszont 2 nap alatt összerakod, és gyártás még egy hét, és 2 hét múlva ott van, és gyorsan tudsz reagálni vele az aktuális témára. Én ezt gondolom. Ádival már sokat veszekedtünk erről, vagy hát beszélgettünk róla, vitáztunk, hogy szerintem a Nike is merch, a futásnak a merch-e. Tehát, hogyha azt az életérzést próbálja meg átadni, főként nyilván azóta már nagyon sok sportág bekerült, még említettél valamit, említettél a Nike, a Stüssy is. Ennek a szörfös, pankos életérzésnek a merch-e, vagy hát eredetileg onnan indult, és persze fejlődött, és minőségibb kategóriába lépett, és nem csúfolnánk merchnek, de amíg egy üzenetet szeretne átadni, szerintem addig
lehet mondani, hogy merch, és azt kell mondani, hogy egy kurva jó merch. Pont az a célunk, hogy a merch az ne egy szitok szó legyen, tehát hogy egy kicsit ezt a gondolkodásmódot, ami neked is megvan, ezt szeretnénk egy picit lágyítani, meg legalább azt így megmutatni, hogy azért ezek a határok, ezek nagyon szépen átsimíthatóak, és hogy nagyon jól össze lehet rakni azt, hogy a merch az ne egy gagyizás legyen, hanem egy baromi jó termék legyen a merch. És most az, hogy igazából mit jelent meg, hogy mire használják az emberek, az két különböző dolog, sőt, még ha csak kettő lenne, mert igazából kb. Annyi különböző dolog, ahányan használják ezt a szót. Igen. De nyilván a legnépszerűbb az ez, amit az Ákos is mond, és mi ezen próbálunk dolgozni, hogy ennek legyen egy más aspektusa, hogy ne legyen szitok szó a merch, ez a lényeg. Igen, nem a te gondolatmenetedet akarjuk megváltoztatni, hanem kicsit a hallgatóknak szeretnénk azt, hogy ha mi merchről beszélünk, akkor nem feltétlenül a gagyi termékekre gondolunk mi. Tehát, hogy a mi fejünkben ez így él, és tökre szeretnénk, hogyha mindenki fejében is majd a jövőben hasonlóképpen élne. De eddig amúgy szinte minden vendég amúgy hasonlóan gondolkodott, nem a merchről, tehát, hogy mindenki hasonló dolgokat mondott. Igen, és ezért tök olyan felvezető téma szerintem. És amúgy azt hadd kérdezem már meg, hogy csak így a hallgatók, akik esetleg nem ismernék a BP Shopot és a történetét, egy pár szóban azt összefoglalod, hogy jött egyáltalán az, hogy BP névvel ruházati brandet alkossatok, vagy alkos? Abszolút, de a merchre visszakanyarodva még annyi, hogy az úgy tűnik számomra, hogy ez a boomer lexikonban van már csak a merch és a kollekció, mert hogy a fiatalok, ez a merch van, szóval ez igazából talán a magamfajta boomereket kell erről meggyőzni, de lehet, hogy nem is kell, mert hogy mondjuk én tényleg azért ezt a merchet, azért mert én ebben dolgoztam vele magam, ebben születtem vele magam, hogyha így lehet azt mondani, hogy ugye amikor a BP-t elkezdtük, mi az, hogy merch, az nálunk mindig egy ilyen csináljunk neki merch, jó, vagy pólósapka, tudod, és az merch. De amivel elkezdtük, ez kollekció. A BP az úgy történt, kérlek szépen, hogy a feleségem hozott Yokohamából egy Yokohama Baystars-os sapkát, még akkor nem volt a feleségem, csak udvaroltam neki. És már mégis milyen szép ajándékot kaptál. Gyönyörű, igen, tényleg nagyon szép, még meg is van a sapka. A barátom meg egy filizes sapkában volt. Len voltunk a Toldi moziban, éltük a fiataloknak a gondtalan életét, és készült egy fotó rólunk, felkerült a Facebookra, és én már akkor is ruhával foglalkoztam. Akkor volt egy webshopon, a hiphopshop.hu, ahol rengeteg sapkát értékesítettünk, és rengeteg New York és LA sapi került eladásra. És akkor nézegettem így a képet, és arra gondoltam, hogy wow, miért nincs BP-s sapka? És lett BP-s sapka, amit utána beraktam, legyártottam, még Kínában, és megérkezett elég gyorsan. Aztán utána odaadtam a feleségem ismerőseinek, akik főként zenészek voltak. Nekem is volt már akkor zenész ismerősöm, odaadtam nekik, berakosgattam egy-két üzletbe, a Nikolacihoz például a Neopaint, vagy nem is tudom, Neopaint volt, mi volt, mindegy, grafitis boltba beraktam, meg a Norbához beraktam, akkor itt volt Pesten boltja, meg ide-oda, ahová így volt relevanciája, és be tudtam, oda berakosgattam, és aztán mentem körbe, úgy kérdezgetni 2-3 hetente, hogy mi a helyzet, és elfogytak a sapkák. Akkor gyártottunk, aztán jött a Sziget, oda volt lehetőségem kimenni, oda gyártottam pólókat is, hogy ne csak sapkával menjünk ki. De ezek BP-s pólók? Igen. Aha. És a Sziget az kudarc volt, nem vitték a BP-t, hát most nem mondom, hogy a külföldiek milyen jó poénokat találtak ki rá, de mindegy, így bejöttek poénkodni, sapit azt vittek, pólókat nem. Ott volt egy kazal áru, és arra gondoltam, hogy ezt el kéne adni, nyitni kell egy boltot. Nyitottam egy boltot, ez még nem a Veselényi volt, de ez már a Veselényi volt? Az ős BP? Ez a Veselényi volt, igen. Úgy volt a bolt keresés, arra figyeltem leginkább, hogy
az ajzat az nagyon szép faburkolatú legyen. És a versenyében találtam meg ezt a nagyon szép faburkolatú üzlethelyiséget. Kivettem, és meglepő módon iszonyat szépen fejlődött, növegetett, igazán azt mondom, hogy igazán gyorsan, és aztán fél év múlva már ki kellett a raktárat is bontani, mert az is kellett eladótérnek, aztán egy év múlva nyitottunk boltot, azt hiszem a West Endben, aztán egy év múlva az Árkádban, aztán egy év múlva nem is tudom már még hol, és ja, így. És a többi így. történelem. A többi meg már történelem, mindenki tudja, és nem amikor létrehoztátok a márkát, vagy létrehoztad a márkát, mit jelentett neked akkor a város, mint Budapest, és mit jelent most? Van-e között különbség? És hogyha most találnád ki, amúgy most is látnád erre a relevanciát ugyanúgy? Ez így hozzákapcsolódóan a kérdésedhez. Ha most találnám ki, szerintem most már nem találnám ki, mert abban a korban vagyok, hogy már nem ilyenek jár az eszem. Akkor én, mikor még gimnáziumba jártam otthon, Dunajvárosban, én már akkor is a divattal így nagyon nagy szimbiózis voltam, ugye én grafikus vagyok, és állandóan a divatos dolgok érdekeltek, vagdostam szét apunak a ruháit, festettem rájuk, bütyköltem állandóan. De ez a hip-hop szubkultúrához szerinted hozzáköthető, vagy neked is van egy ilyen, nem tudom, asszociációd hozzá, nem? Vagy csak én gondolom ezt? Nekem így a zenétől független volt ez igazából így a ruha iránti szenvedélyem. A kötődésem Budapesthez akkor az volt, hogy feljöttem vidékről, és zabáltam Budapesten, imádtam. Először nagyon, ugye egy kisváros azért, Dunajváros 50 000-en laktak akkoriban, most nem tudom mennyien, de körülbelül annyian. De mindegy, szóval egy kisvárosból feljössz Budapestre, 20 éves vagy. Ugyanígy jöttem fel. Csak Zalaegerszegről. Kinyírik. Először rémisztő volt, aztán utána meg így rájöttem, hogy ezt mondta anyu, hogy ez az. És mondom, hogy ez... És aztán nem tudom, így egyre csak így nyíltak ki az ajtók, nyíltak, én nyilván mindegyiken bementem, mert mindegyik érdekelt. És Budapest engem elvarázsolt, és tényleg az, hogy ez a BP sapka, ez például biztos, hogy ennek a szívem elrablásának, és az odaadásom, vagy így valami, hogy legyen valami Budapestnek is, valami legyen nekünk is, hogy ne New Yorkos sapkával járja a New Yorkosba, és persze tök menő New York. Ha kellene, akkor hogyan személyisítenéd meg az akkori város képet, amit te láttál abban az időben, amikor felköltöztél, és amikor megszületett így a BP Shopnak a gondolata, és hogyan személyisítenéd meg most? Ez ugye nehéz, mert az időben is eltér, de nem csak mint Budapest, hanem mint a te gondolkodásmódod is. Jaj, hát ugye azért a rózsaszín leppel azért lehúlik 43, és a mézes hetek után ugye jön a valóság, az együttélés. Hát hogy mondjam, fiatalon az embert nem igazán érdeklik a rossz dolgok, csak a jót látja szerintem, vagy hát én biztos, hogy csak a jót láttam. Szóval nekem egy ilyen fall in love, tudod, egy ilyen zuhanás, és minden jó, még minden jó. Hogy személyesíteném meg? Hát inkább jelzőkkel tudnám illetni, hogy gyönyörű, varázslatos, buja, hát valahogy így, szóval egy ilyen pátoszos. Most igazából az építészetileg, a művészetileg, szóval, hogy felnőtten nézem, én vidéken lakom most már, szóval én azt gondolom, hogy én felzabáltam Budapestet, és most nem üzletileg, vagy szakmailag mondom, hanem a magánéletemben, mint fiatalon, tehát felhabzsoltam Nagykanállal, és szerintem Budapest is engem. Most viszont úgy vagyok, hogy imádok itt lenni, amikor bejövök az otthonunkból, de azért megvan az, hogy mennyi ideig tudok benn lenni a városban, nem túl sokáig. Tudod, miért érdekes, vagy hogy szerintem miért érdekes, és miért tettem fel ezt a kérdést? Mert hogy
régi kollekció, Buda fucking Pest, benne van ez a fiatalos lázadás, meg minden, de hogy mégis nagyon-nagyon szereted, és most meg Buda Levin Pest. Igen. És hogy kicsit ilyen ellentmondásos, de mégis úgy tökre hasonul ahhoz, amit gondoltál a városról, vagy hogy erre próbáltam meg kitérni. Jól reprezentálja a márkának a fejlődését is amúgy, és ami nyilván összefor veled, hiszen ugye te csináltad végig ezt az egészet gyakorlatilag. Igen. Izgalmas mindenféleképpen. Igen, és hát igen, ez tök jó, hogy mondod, Zoli, ezt a fucking meg Lavint, mert abszolút, mert például, hogy ezt beszéltem a feleségemmel is, hogy a Lavint, azt tényleg ilyen nagy szeretettel és ilyen megújulással tudok felé fordulni, és törpölök rajta, és vannak benne kihívások. A fucking viszont nem venném már fel, nem, tehát, hogy már nem tudok önazonos lenni vele. Tök funky most is, biztos, hogy jó az, hogy létezik, és lehet kapni. Biztos megvan az ő közönsége is. Biztos, hogy megvan, igen, de én például nem szeretném már felvenni, mert nem érezném önazonosnak, szóval, hogyha elmennénk, mondjuk abba beülnék ide, akkor kicsit olyan furcsán érezném magam, hogy a véhülye itt ül a kamaszoknak. És ha már beszéltünk egyrészt a külföldi vásárlókról, meg így a vásárlókról, hogy most kérdeztelek téged, hogy mi így a véleményed ezekről a kollekciókról, meg hogy hogyan azonosítanád a várost. Mi a véleményed a vásárlókról? Ők hogyan látják a márkát, illetve a termékeket, és ezt úgy kérdezem, hogy látsz-e különbséget a külföldiek és az itthoni vásárlók között? Abszolút persze, lehet látni. Hát a külföldi az ugye nem kíséri a márkafejlődést, a kollekciókat, a merch-öket, a változatosságot. Ő bejön és az aktuális állapotot látja. Bár egyébként vannak olyan külföldi vásárlóink, akik folyamatosan követnek minket és rendelgetnek folyamatosan. Tök jó. Nagyon kis százalék, de létezik ilyen is. Szóval a külföldi az ugye idejön, és akkor az aktuális állapotot látja, a magyar, ugye a magyar vásárlók, a követőink, ők követnek minket, szóval, hogy a hirdetéseinket látják, a reklámokat, a social media felületeinket követik, ezáltal sokkal szorosabban kapcsolódnak a munkánk gyümölcséhez, ugye a termékekhez, a kollekciókhoz, és azt látom, hogy akik ugye mi 2011-ben indultunk, és azok, akik elkezdtek mondjuk ki, minket hogy 14 éve. Igen. Nagyon Gombócból is jó. Nagymamám mondta. Idén már gimiben megy. Ja. Igen, már gimis lesz a kisgyermek, vagy hát na szóval, hogy a lényeg az, hogy ugye felnőttek, akik 2011-ben elkezdtek, és mondjuk, hogy nagyon ráfleseltek, hogy ez az én márkám, ez egy magyar márka, ennek vannak gyökerei, valamire építkezik, nem csak, hogy divatos legyen, nem csak, hogy menő legyen a neve, nem csak, hogy aktuális divatot, hanem igenis, hogy ez a 1873, ugye Buda és Pest, és egyesült, ugye, hogy ez is egy ilyen edukálás, egy ilyen, hogy mindig úgy próbáltunk mindent, a Széchenyi fejet, ami az egyik védjegyünk, mindent úgy próbáltunk, hogy legyenek, gyökerei legyenek a márkának, ami kapaszkodik, amitől hiteles lesz, amitől lehet storytellinget rakni mindig mögé, amit tudsz mesélni. Szóval, és én azt gondolom, hogy ez tartja most is a mai napig fent a márkát, úgyhogy ugye el is tűntünk a Covid-nál, és szóval akik elkezdtek minket akkor, és nagyon szerettek, azok most is követnek minket, de ők felnőttek már úgy, mint a BP is. Mint ahogy megy most már. Igen, én is ezt végigéltem, tehát én 2011, 12, 13-ban még akkor nem is foglalkoztam ezzel az iparággal, de a BP-t nagyon szerettem, tehát hogy az volt ott a kis társaságban, én is vidékről származom, az volt a ne tovább, hogy úristen, neked van BP-s pólód, meg Jézusom, föl kellni Pestre vásárolni, akkor még nem volt olyan divatos talán ez a webshopos dolog se, vagy nem volt a szülőknek bankkártyák, ki tudja, de hogy így nehéz volt hozzájutni is, és nagy szó volt az, hogy valakinek ilyen terméke volt. És baromi jók voltak a dizájnok, emlékszem, az easter egg-ek, látszódott az, hogy mikor volt ilyen minőségi ugrás, úgymond a márkába,
ugye az elején gondolom te is alappólók, alapsapkák, így úgy meg hímezve, nyomtatva, mit tudom, és látszódott az, hogy mikor kezdődött el az ilyen egyedi... Az volt a merch. Azt viszont merchnek neveznéd most, amit igen. először csináltatok? Az volt a merch. Na, szuper, megjöttünk. Szóval, hogy nagyon-nagyon érdekes volt ezt végignézni, és nagyon szerettük, és az volt a minőség, tehát, hogy nekünk akkor a BP az egy olyan léc volt, amit el kellett érni, úgymond, és hogyha nem tudtál olyanba járni, vagy nem volt BP-s cuccod, akkor nem biztos, hogy a menő voltál a társaságban. Szóval hogy nagyon, nagyon durva volt ez a... Nevezhetjük el Love Brandnek a BP shopot? Vagy a BP shopos termékeket? Szerintem igen, amúgy. Akkor mindenképp nevezhettük. Akkor igen, és akkor az egy különös együttállás volt, mert ugye nem volt magyar streetwear márka piacon, nem volt lokális semmi olyan dolog, hát a Váci utcába, hogyha elmentél, akkor tudtál venni egy ilyen, mit tudom, ilyen olyan matyóhímzett dolgot, egy nagy Budapest feliratot, de hogy streetwear, mai, tudom én, nyugati, de vannak vibe-val. régi nagymárkák, de inkább a gördeszkás vonalról, mint a Pepper Skateboards, akik ugye gördeszkák, de hogy azért volt ruháik is, a Tyra Clothing volt még, meg nem tudom, most hirtelen ez a kettő jutott eszembe. Biző, igen. Tényleg, a biző, igen. Igen, de szerintem ezek specifikusak, tehát ezt akartam, hogy ezek ilyen rapper ruhák, vagy nem tudom, tehát hogy nekünk, igen, tehát hogy ennek az underground de nekem az rétegnek. a streetwear része, vagy a streetwear kultúrához tartozik. Abszolút streetwear, hiszen az utcán sportolnak, tehát onnantól fogva utcai sport, és onnantól fogva streetwear az, amit hordanak. Nyilván ez összefonódik. De a BP azt úgy is alkottuk meg, hogy a BP ne legyen semmiképpen sem valami felé bezárva, szóval, hogy igazából ez mindenkié. Tehát ugyanúgy tudja felvenni egy rocker, egy rapper, egy technós, és ez így is volt. Ez egy nagy szó volt amúgy akkor nagyon. És mi csináltunk rockbandának, a Akelával csináltunk kollabot, és rózsaszín pulcsire ráraktuk, babakékkel megnyomtuk. Imádták. És szóval, hogy akkor nem volt, és erre szerintem egy óriási igény volt, mert egy nagy gap volt így a piacon véget. Most meg ugye én azt látom, hogy, de hát ez ciklikus, ugye, mint minden a divatban főleg, hogy most ugye nagyon ez a kitekintés volt, hogy inkább megint külföldi márkákat, hogy nem hazait, mert hogy mondjam, hogy ilyen 18-ban volt azért a peak nálunk, és akkor, hogy mondjam, ilyen 10 éve, 7-8-10 éves ciklusokban fordul minden, most meg már gyorsabban, de akkoriban még úgy lassabban, és akkor az volt, hogy akkor, szóval elér egy márka, most mondhatnék hazai márkát, többet is, amelyik elér, és akkor utána lecsendesedik. És akkor vagy meg tud újulni, vagy nem újul meg, de fennmarad, vagy pedig el is tűnik. Sokszor inkább az is volt egy ilyen kisebb leállás. Hogy eltűnik? Hát nálunk nem emiatt, nálunk így a Covid és egyéb hercehurcák, most ebben nem is mennek bele, mert tök unalmas, de hogy nekem nem volt unalmas, de hogy ugye a hallgatóknak biztos, hogy az lenne. És akkor mi, amikor újra kezdtük 2022 júniusában, mert ugye most 2,5 éve vagyunk újra, akkor mi így betimingoltuk azt, hogy meg kell, hogy nézzük. De ez már több mint 3. Ilyen gyorsan megy az idő. Tényleg? Igen. Akkor az már 3. És akkor azt beszéltük, hogy meg kell néznünk azt, hogy van-e még létjogosultsága a BP-nek úgy, hogy nem 40 kollégánk van, hanem jóval kevesebb. Meg kell néznünk úgy, hogy a piac teljesen megváltozott, meg kell nézni azt, hogy a Covid alatt milyen hatások voltak a ruhaiparban is, és a vásárlási szokásokban. Szóval egy két és fél éves kihagyás után most már akkor 3 éve megyünk, és én azt látom, hogy igenis van létjogosultsága a márkának, és azt gondolom, hogy most kell majd megújulnia úgy, hogy újra, amikor elindult 11-be, és akkor, amit te is mondtál, Ádám, hogy jöttek a minőségi dolgok, és az egyedi, és a varratott, és nem csak a késztermék, és nem csak a késsapka, és meghímezzük, hanem a sapkát is, kiválasztjuk az anyagot, és én azt gondolom, hogy ennek most van itt az ideje, így is terveztük, és
el is fog jönni most az ideje. És ha már a jelenről beszélünk, meg szó volt a kollaborációkról, akkor mik a jelenlegi kollaborációk? Ugye már a felvezetőben említettem, de hogy most volt a Szigetes kollaboráció, ahol amúgy az Instagramon merchként, a Sziget mercheként hivatkoztak rá. Csak egy ilyen kis odaszúrás. Illetve a Pepsi is. Letöröltetem most. Vagy a külföldieknek ez viszont más jelent a merch, és akkor, hogy ők ezt jobban merchek, nem? Itt igazából az van, hogy egy szigetes nyelvezetet használtunk, és nekik ez merch, és engem ez nem zavar, minket nem zavar, szóval legyen merch. De tényleg szóval, hogy engem nem zavar ez a merch kollekció, nekem van róla egy elképzelésem, és mesélsz egy kicsit a Szigetes meg a Pepsi-s együttműködésről? Igen, hogy ilyenkor hogy ilyenkor mik azok a folyamatok, amiken végigmentek egy-egy ilyen kollekció tervezésnél, vagy kollaboráció tervezésnél, zárójel merch tervezésnél. Hogyan alakul meg a megkereséstől kezdve egészen odáig, hogy a polcon lesz a termék, vagy a vásárló kezében landol ez a termék? A Pepsiről mesélnek, mert ott egy kicsit több dologról tudok beszámolni. A Pepsinél úgy történt, hogy kaptunk egy megkeresést az ügyfélszolgálatos e-mailünkre, egy ügynökségtől, aki a Pepsinek a hazai líder ügynöksége, amiben az volt, hogy lesz két új íz, amik egyébként szuper ízek, szerintem, bár nem vagyok egy nagy kólafogyasztó, de ezeket nagyon szeretem. Ez itt a reklámhelyek is, ezért írunk. Igen, ez a reklám, szóval, hogy és nekem szóval nagyon fontos, hogy mi a termék, amivel kapcsolódni kell, és nagyon szép a csomagolás, és szóval én nagyon örültem neki, és válaszoltunk, hogy abszolút persze nyitottak vagyunk, miről lenne szó, és akkor ezt követi egy meeting, egy online meeting, ahol elmondták, hogy nagyjából hányféle termék, mit szeretne a Pepsi, mit szeretnének látni, milyen termékekkel kellene, mit gondolunk, hogy mivel egészítenénk ki ezeket, mi az, amit nem, mi az, ami jó eladás manapság, mi az, amit azért inkább... aktívan részt kell vegyetek ebbe a folyamatba, hogy nyilván a ti oldalatokról hozzáteszitek a szakértelmet, meg a tapasztalatot. Hát igen, ez hogy is volt? Március vagy áprilisban volt első körös beszélgetés. Utána ugye ez egy felmérés volt, mint kiderült az ügynökségtől, mert 3 márka volt benne a kalapban, a Pepsinél, igen. És hát átnézték ezt a 3 márkát, köztünk és végül is azt gondolták, hogy mi velünk szeretnék házasítani vagy bevezetni ezt a terméküket. De azért, mert egy olyan jó koncepciót raktatok le eléjük? Nem, akkor még nem raktunk semmilyen koncepciót, hanem megnézték, hogy kommunikálunk, kikhez szólunk, mit képviselünk, mennyire amit mondtam is neked, hogy mennyire specifikus a márka. Ugye a BP specifikus streetwear, de hogy nem egy csoportnak, hanem több csoportnak, igazából mindenkinek szól. Hát úgy mainstream, hogy közben meg nem is mainstream volt. Tehát, hogy ez... Igen. Tud mindenkihez szólni, aki megtalálja benne a saját magának valót. És amúgy itt szerinted a Pepsi döntésénél a BP-nek a teljes élettartamát úgymond veszik ilyenkor figyelembe? Szerintem az is, hogy stabil márka, hogy látták, hogy volt már nagy együttműködéseink, azért volt jó pár Heinekennel. A Vodafone-nal kerestetek meg minket annak idején először. A Vodafone, azt szerintem nagyon menő volt, tehát egy ilyen biciklis kollekciót kellett így összerakni, szóval ilyen intelligens. És itthon csináltátok a sapkákat, és az nekünk egy akkora úristen, hogy nagyon jó volt. Igen. Hát akkoriban még volt erre lehetőség, manapság már nem tudom, hogy... Nehezebb sokkal, legalábbis, igen, még ha van is lehetőség. Igen, sajnos a hazai gyártás az hát milyen tetszhalott, vagy nem tudom, ilyen élő Hát halott. az ilyen speciálisaknál inkább úgy gondolom, mert a gyártóban romi sok van, nagyon sok mindenki meg csak tud csinálni dolgokat. De most például itt a Pepsinél is volt egy item, amit sehol nem tud. Tehát ezt ők szerették volna maguknak legyártani, de sehol nem tudták. Micsoda volt az? Egy ilyen kis nagyon cuki plüss figura, egy ilyen 15 centis, úgy néz ki, mint a Ken, maga az ital, és azt egy az egybe le kellett egy ilyen kis plüss figurának gyártani, csak még volt rajta egy ilyen
cuki kis mosolygós fej. Mondjuk csak, hogy így szakmázzunk, ez amúgy pont elkészíthető lenne Magyarországon, csak az, hogy mennyibe kerül, mennyi az átfutási ideje, ezek azért elég durva meghatározók, illetve ugye anyagokban, meg a darabszám, igen. Tehát, hogy mind a két fél részéről, a gyártó és a rengrendő részéről is van egy kis rugalmasság, igen, akkor egy ilyen megvalósítható, de tény, hogy mondjuk egy kínai gyártással sokkal egyszerűbb lenne, csak mondjuk akár lassabb is, meg ott mások a feltételek. Téridő kontinuumát, az ugye, hogy itt ez 2 hét alatt kellett. Ja, hát de szomorú amúgy, hogy Magyarország nehezen képes egy ilyenre, mert lehet, hogy ha eléggé utána megy az ember, akkor talál ilyen gyártót, aki megcsinál, és akivel meg tud állapodni, és még jó is lesz akár. Csak nyáron de hogy nem ez folyik az. Hát igen. Megtaláltuk, megoldottuk, megcsináltuk. Szuper. Nagyon szép lett. Nagyon büszke vagyok rá. Nagyon boldog is vagyok, hogy elkészült. Na, és akkor ugye kiválasztottak minket, akkor igazából az volt, hogy kellett csinálnunk látványterveket az egész kollekcióról, amit szerencsére első körben is fogadtak, kisebb apró változtatásokat kellett eszközölni, utána a teljes terméklistát azt leegyeztetni, hogy akkor miből mennyit, akkor ezzel még volt egy kis focizás, hogy ebből akkor még legyen mit tudom én. Ez egy limitált kollekció, tehát ilyen 50-100 darabokról beszélünk, hogy akkor legyen a pólóból a 100 helyett inkább 50 ilyen, meg 50 olyan, és igazából ezek le lettek ütve, és aztán rákanyarodtunk a gyártásra. A gyártásnál ott ugye a mintadarabokat le kell egyeztetni, le kell engedélyeztetni, valami fotóval, valamit személyesen, és akkor, hogyha erre megvannak a visszaigazolások, a jóváhagyások, akkor mehet a teljes gyártás. Akkor indulhat a gyártás. A gyártás közben a promócióhoz szükséges fotózás, videóanyagok elkészítéséhez kellenek ugye az előminták, és akkor igazából így július 31-én droppolt, és tök szeretik a termékeket. Veszik. Úgyhogy... És nagyon jól nézett ki a kommunikáció amúgy. Pepsi XBP, meg minden. Meg jó, a szín igen. Azt mondom, igen, hogy a csomagolás is nekem nagyon bejött, amikor először így kaptunk egy ilyen vizuális anyagot, hogy na ez lesz a termék, nekem nagyon bejött tényleg. Szépen át lett ültetve amúgy a ruházatban. Ja, abszolút. Kaptunk pár országból, ez minden országból, ez most így be lett vezetve, Angliába, Franciaországba, és mindenhol helyi... Mindenhol a lokális márkákat kerestek, és most én egy olyan visszajelzést kaptam a Pepsi-től, hogy nagyon a központból nagyon elégedettek, és lehet, hogy ebből így a magyarországi ügynökség egy díjat is fog kapni, de... Az ügynökség. Szurkolunk nekik, mert az akkor mindenkinek írérték amúgy. Nem tudom, én azt mondom, hogy ha valaki megtisztel azzal minket, hogy együtt szeretne velünk működni, akkor még a saját dolgainknál is jobbat kell adni nekik, hogy tehát a saját kollekciónknál vagy mercheinknél és minőségibb gondolkodást és elhivatottságot kell szerintem ilyenkor, mert az, hogy én ezekre nagyon büszke vagyok, és én ezt a kollekciót el is teszem, nem minden darabját, de egy párat elteszek, és mindegyik ilyet, például a Heineken-est, a Vodafone-ost is mindet eltettem, mert nekem hát szóval ez a munkám, ez az életem, ezt csinálom. Ez az életed része is. Igen, most már másfél évtizede, és ezeket jó elővenni, előszoktam menni, nézegettem, visszarévedek, szóval, hogy és bizony, hogyha ezt az ember lumpen módon oldja meg, akkor az később meg fog látszódni üzletileg is, meg így, hogy miért nem tette oda magát. Hát szóval, miért ne tenni oda egy világmárkának, érted? Meg aki így együtt dolgozik vele, tényleg ott jó cuccokat kell csinálni. Igen, de mondjuk egy hazai zenekarral csinál, de annak is jónak kell mindenkivel, szóval, hogy hogy kicsit többet adni, még jobban, hogy még elégedettebbek legyenek az együttműködéssel, hát csak egy felesleges. Meg megtiszteld ezt az együttműködést. Van-e álomkollaboráció a fejedben? Álomkollaboráció? Bárki. Nike XBP Shop, vagy BP Shop X Nike? Hát figyelj, egyszer volt egyébként a Fradival volt egy ilyen 3-as kollabunk,
úgy volt, hogy a Fradi megkeresett minket, és én disztributáltam itthon akkoriban a New Era-t, a társammal együtt, és a Fradi megkeresett, hogy csináljunk egy kollekciót nekik. És akkor mondtam, hogy ez tök menő, de hogy ők Nike-sak, és hogy a Nike-nak valahogy ebben benne kell lenni, de mi is Nike-sak voltunk, mert mi voltunk akkor itt Magyarországon a Quick Strike kereskedők, tehát a legmagasabb kategória a Nike-nál, az minden országból csak egy, mondjuk Németország, vagy nagyobb piacon van 2 is, itt Magyarországon csak mi voltunk a Nike-nak a kiemeltje, az Adidasnak is, és a Pumának is. És csak ilyen apró betűvel. Ez csak így az öntömérezés véget. Nem, ezekre büszke vagyok, ezt azért mondom, mert erre büszke vagyok, mert ez a szakmai sikerem. Tehát, hogy én ezzel foglalkozom, és akkor az volt, hogy úgy összehangoltam az egészet, hogy végül is egy Nike, New Era, Fradi BP kollekció lett belőle, tehát ezt a 4 márkát így összehoztam, és nagyon menő volt. Szóval ez még gombócból is sok. Fradi volt ugye mindenhol, volt New Era logó, a BP logó is volt, igen. Elő Fradi volt, hátul valami a Fradinak egy szlogenje, vagy a logója, nem is tudom. A ruhák azok Nike melegítők voltak, rajta BP és Ferencváros, és mi még csináltunk BP-s dolgokat, amiket nyilván nem volt se New Era, se igen. Ferencváros, szóval végül is akkor megvan az állam. Úgyhogy ami viszont szomorú, hogy ezt az egész pakot elhagytam. Akkor, hogyha valaki látja, akinek van egy ilyen pakja, az Ákos keresse fel mindenféleképpen. És amúgy milyen ezekkel a mamut cégekkel együtt dolgozni? Tehát a Vodafone, Heineken, Pepsi, de még a Sziget is szerintem ide tartozik, hogy mennyire érvényesítik ők az akaratukat, mennyire hallgatnak rátok, amikor mondjuk van egy szakmai hozzászólás, tehát milyen a kommunikáció? Az van, hogy ebbe egy olyan rutinom lett az első ilyen bokaütésnél, amikor egy ilyen, most nem nevesítem, hogy melyikkel, de mint a libát, tudjátok, tömik. És akkor az volt, hogy tömés. És hogy mondjam, én mindig is egy szabad ember voltam, a szüleimnek is egy ideig lehetett beleszólni az életembe, meg hogy mit, hogy csináljak, és erre nagyon háklis vagyok, és hát akkoriban még hirtelen is voltam, és felálltam, és mondtam, hogy ha az erről van szó, akkor erre más kell keresni, mert nem. Tehát, hogy minket azért kerestek meg, mert valamiben jók vagyunk, és akkor azt bízzák ránk. Ők valamiben jók, de nem ez, amiben mi. És akkor ezt döntsék el, és én elmentem. És aztán visszahívtak, hogy jó, akkor legyen úgy. Szóval én onnantól fogva úgy mentem oda mindenkihez, hogy amikor megkeresés volt, hogy oké, csináljuk, viszont nincs beleszólás, csak minimális. Tényleg olyan dolgokban... Apró változtatások meg... Olyan dolgokban, amiben lehet, de ha minket keresnek, akkor azért keresnek meg, mert mi ebben jók vagyunk. Mert mi ezzel foglalkozunk. Ő mondjuk étellel foglalkozik, ő mondjuk távközléssel, ő mondjuk mit tudom én, akkor ők abban jók. És hogyha abban, amik jók, ők hozzá tudnak tenni például a Vodafone-nál, hogy akkor bele lett rakva egy ilyen intelligens kis valami, ami ilyen kütyű, már nem is tudom, hogy kihangosító, vagy én nem tudom, valamilyen technikai ügy bele lett rakva, és arra mondtuk, hogy tök szuper, persze, legyen benne, hogyne. Vagy a Fradinál is voltak ilyen kérések, és persze, ezek legyenek, de a Heinekennel is. Szóval az van, hogy én azt gondolom, hogy ezt az elején le kell szögezni, hogy miért vagy ott, ők miért hívtak, és akkor, hogyha ez így le van szögezve, akkor szerintem... Ne azt mondják meg, hogy hogyan, hanem hogy mit szeretnének elérni, igen, és te meg oda rakod a hogyan. És akkor megmondjuk, hogy ezt tudjuk, és mi meg is fogjuk csinálni, és ebbe legyen ez közös legyen, viszont ez hozzánk tartozik, az meg hozzájuk tartozik. Szerintem ez is nagyon szépen levetíthető amúgy a collab és a merch között, tehát még egy kollaborációnál megmondhatod, vagy akár elfogadja azt egy ilyen mamut, hogy mit szeretné. Most, hogyha engem megkeres bármelyik ilyen nagy cég, hogy ő szeretne, nem tudom, 150 pólót egy rendezvényre,
ő nem biztos, hogy egyáltalán érdekelni fogja az én véleményem, vagy mit. Én elmondom attól még, mert ugye mi is mindig elmondjuk, van, hogy meg is hallgatják, de hogy ilyen esetben inkább az, amit ők akarnak, vagy a büdzsé dönt rossz esetben, ugye, vagy mit tudom én, és ez szerintem egy tök jó különbség egy ilyennél. Tehát a Collabnál, ahogy az elején is pont elmondtuk, ugye, hogy összerakjátok, amitek van, viszont egy merchnél ebben az esetben meg ugye nem ez történik. Igen. Nagyon nehéz, mert hogy annyi mindenről beszélgetnék, még meg tök izgalmas témák felmerültek, de mindet ilyen így szummázni kellett, és amilyen nehezen indult az Ákos, itt a kétszoros válaszokkal azért belehúzott a végére. Egy kicsit megijedtem. Le kell állítsuk azt sem, úristen Ákos. Igazából már csak egy ilyen záró kérdésem lenne. Mi az, ami még mindig motivál a BP Shop kapcsán? Hát nagyon sok minden. Nézd, ugye 14 éves a gyermekem, és figyelj, hát hogy még szebb legyen, még okosabb, még erősebb, még nagyobb, még sok szép lánnyal, kollabokkal tudjon együtt eljutni azért, mert szép és okos, és ügyes, és tisztelettudó, és tudom én, hiteles, tehát azzal, ami... De annyira szépen megfogalmaztad ezt most. Szóval, hogy a fejlesztés, hát, hogy mondjam, néha azt mondanám, hogy nyomás koleszbe, és tűnés, és valami. De szeretnéd, ha fejlődne, és szeretnéd, ha még... Aha, igen. Hogy mondjam, ez most nagyon nehéz, ez egy jó kérdés, és makogok, és nem tudom szépen megfogalmazni, de nagyon szeretném nagyon szépen, mert ez egy nagyon fontos kérdés. Szerintem szépen megfogalmaztad, vagy szerintem így átjött, kicsit ilyen szentimentálisnak hangzott, de igen. Szerintem nagyon-nagyon szépen. De hogy ez szerintem így egy kielégítőbb válasz volt, mint ha azt mondtad volna, hogy nem tudom, 50 pólóval többet akarunk gyártani havonta, vagy hogy vele akarok kollaborálni, és a többi. Nem 50 darabbal, hanem 500 000-rel szeretnék többet. Nem. Egyébként az van, hogy ebbe beleszaladtunk még régen, majd kivágjátok, hogyha túl sokat hablatyolok, de régen azt szerettük volna, hogy mindenki BP-ben, most nem szeretnénk, hogy mindenki BP-ben, az, aki szereti, és tud vele nekik azonos. Viszont a lehető legjobbat. Ő neki a legjobbat, igen. Szóval van hová fejlődni, mindig van. Az életben tudod, nincs olyan, hogy kész. Aki azt mondja, biztos, hogy valaki úgy gondolja, hogy kész van, vagy ő, vagy az, amit csinál. Én azt gondolom, hogy én sose leszek kész, és ez a márka se lesz az, hogy már kész, vége. Mert mindig lehet találni, és kell, és figyelni kell folyamatosan. Nagyítozni, vagy távolról, de mindig lehet fejleszteni mindenen. Ez így nagyon szép volt a végére. Ákos, nagyon-nagyon köszi, hogy eljöttél. Én köszönöm, hogy Ádi, neked is nagyon köszi, hogy eljöttél. A mai adásunk ennyit, tök jó lett volna még egy kicsivel tovább menni, vagy így jobban bele mélyedni a témákba, de sajnos sürget minket az idő. Hát egy második körre majd elhívjuk Ákost azért még később. 10 év volt. Úgyhogy köszönjük, hogyha megnéztétek, illetve meghallgattátok az adást, kövessetek minket Apple Podcast-en, Spotify-on és YouTube-on. Sziasztok! Ez itt a Jazz Podcast.